Sziasztok! Blackon vagyok, és ez itt a Dawn of War 8. része. Az előző részben, hát megmorsítajtottam az eldárokat, meg a baszott nagy avatárjukat. De az avatárjukhoz képest, hogy milyen óriási, meg a legerősebb egység nekik, az képest olyan gyáva, mint a tyúk. Na és amúgy, hát mérföldkőhöz érkeztem, mivel ez a 666. videó, micsoda meglepetés, és pont szerintem a káosszal fogok találkozni. Lehet, hogy ez nem véletlen, nem? Na, lássunk is neki akkor. The great enemy managed to steal the key from out of our very grasp. Damn the Eldar and their arrogance. Had we not been delayed in reaching the key, we could have denied the ruinous powers their prize. We still have no idea what this key does. According to the Eldar Witch, Inquisitor Toth holds these answers. If this is true, then he has a good deal to explain. The least of which is not why he would withhold information that could allow us to better fight the forces of chaos. Could he be tainted? The thought is unimaginable. Even more concerning, we know now that we face more than mere chaos cults, but members of an actual traitor legion, the very Marines who turned against our Emperor some 10 millennia ago. Luckily, our scouts were able to track their sorcerer and his entourage back to their base of operations. It is located not far from our current position. I relish in the opportunity to bring death to these blasphemous traitors. Úgy látszik, most akkor megismerkedek a káosszal. Pont jó, hogy a 666. videón pont ez. A kápolna. És ha nem kápolna, akkor ápolna. Hogy fut az? Miért fut ilyen ferdén? Részeg vagy? Felderítő. Szedd a lábad! Meddig fut ez? Push forest! És itt is van a káosz ura. My lord, blood ravens approach from the south. Olyan feje van, mint a szilváteret. Did they get so close? My lord, these flies are minor annoyances. We have the key and ample bodies to imprison the blood ravens behind a wall of corpses, while we complete the ceremony. Your assurances leave me cold, Sindri. Events have proven my words true in every turn, my lord. We are not in danger. Events have proven you fortunate, sorcerer. To what do you owe this present bout of nauseous optimism? We have received a message, Lord Bale. We have a new ally who is more than ready to betray the Blood Ravens. Excellent. Prepare for what is to come and dispose of this idiot. Why? How have I failed? You were stupid enough to personally deliver ill news to Lord Bale. And we cannot abide stupidity. Miért nem törik az ostobákat? Azt meg neki szállt, mintha lett volna eső. Brother Mateo, report. The Chaos forces have rent an impassable chasm through the center of the city and have taken up position in a temple. The battle is upon us, Captain. We are arriving at your position momentarily. Hold the chasm. I will deal with the temple. It will be done. You are finished, Apothecary. Had the Emperor not intended I suffer, then I would feel no pain. What foul acts are these heathens involved in? They are performing a ceremony to release the key from its bindings. We must stop them. Yes.
we will need to break down the mighty doors of that once glorious temple. It appears they have rent a chasm across the city, stopping us from reaching the other side. An outpost with machine cults located here gives us access to the vehicles we will surely require. Secure the outpost and stop that ceremony. Oh. Igen. És akkor most ők is velünk vannak, vagy mi? Yes, most és két bázisunk van egyszerre. Visszaisem a Gépem a környékét. Jó. És mennyi időnk van vajon? Yes, my lord. My knowledge is at your disposal. The battlefield awaits. Csak ez hozzá. Direct base is apothecary here. Nem lett ez az... Az érdekes. Nem is tudtam, hogy az orvos nem lett az űrgál. A Romosztokhoz csatlakoztam. Mind over matter. Through discipline, we prevail. Mind over matter. Hé, basszus, el. At once. Tudták azt. Through discipline, we prevail. Ultista. The battlefield awaits. Direct me to the injured. Na jó, akkor elsőnek is kell pár generator. For the Emperor grows from idleness. I stand ready. Mind over matter. I serve. Mi basszus, jól elbukjuk ezeket a... Ez nem jó. Hát, hogy inkább újra kezdem és megpróbálom azt, hogy... Ezeket gyorsan oda küldöm. És talán jó lesz. Az orvost is. While the enemies of the Emperor still draw breath, there can be no peace. What is your order? Miért vannak ilyen? Under fire. Heresy grows from idleness. Hope is the first step on the road to disappointment. I shall never tire. Awaiting orders. Apothecary here. No servant, the Emperor shall fall. Stand ready. There is no such thing as innocence. Only to breeze it. The battlefield awaits. Squad broken. Build routine 721 initiated. How can I serve? We are the Emperor's chosen. Ez kizárt dolog, basszus. Maintain attack formation. Squad morale restored. The battlefield Na, awaits. legalább itt levertem a... Káoszt. Hope is the first step on the road to disappointment. I can sense the enemy. They are close. Így jó lesz. Szerintem. Under fire. Ott meg el vannak egyenlőre. Yes, most beneficent one. Na, azt így jól kitaláltam. Szerintem így legalább meg tudom védeni ezt az osztagot is. Fear not the sight. For the Emperor. I serve. Az a gondolja azt, hogy... I serve. Jó, igen. Ever vigilant. Stay vigilant, brothers. Hát mondjuk ezzel befoglalom, és hogyha kész lesz a csapat. Yes, Lord. Csak van még egy szolgálat. Here to serve. Build routine 721 initiated. What is your most beneficent one? És kéne egy...
Ó, de sokan vagytok itt, a jó ég. Knowledge is power. Hide it well. Charge! At once. Through discipline, we prevail. We stand ready. Squad broken! Moving out. Beware. Azért nem lesz meg. Yes, my lord. Ever vigilant. Inkább ezt a pontot foglalom be vele. Squad morale restored. No such things as Yes, my lord. Squad broken! Basszus, el se tudja leverni. Szépen, legyen gyenge ez a rohamosztagos. Squad morale restored. Fear not the psycho. De egy jó lesz, legalább. Ever vigilant. What are your needs? Under fire. Yes, Lord. És akkor még ezt is be kell foglalni valahogy. Walk softly and carry a big gun. Basszus. Agreed. For the honor of the chapter. Én látom, bárhogy csinálom, de... azt a elbukik. Bármit csinálok. Yes, Lord. For the Emperor. It's the first step on the road to discipline. There is no such thing as What would you have me do? Szerintem, hogy ide is kéne egy barokkot Here to csinálni. serve, Mindegy as you csinálok, akkor wish. ide is így. Yes, Lord. Hogy nincsen elég pont. How can I serve? Fear denies faith. Cleanse, purge, kill. Heresy There grows is from no such idleness. thing as innocence, only degrees of guilt. Ez érdekes. Through oda hogyan kell discipline, elmenni? we prevail. Heresy grows from Here to idleness. serve. I exist to serve. De rohadtul Yes, kevés Lord. pontom van. Under Build fire. routine 721 initiated. Walk softly. Jobb lesz, hogyha ezekkel itt maradok inkább. És őrzöm ezt a posztot. Ez így nem jó. Na jó van. Befoglalom ezeket a pontokat és csinálok valami kis sereget, amivel át tudok menni oda. Annyira, hogy nem lehet sehogy megközelíteni ezt a bázis, szóval csak ilyen rohamosztagosat csináltam. Understood. És még hozzá csak így lehet átjutni. Activating jump. Másképpen nem lehet átjutni. Destroy the armor. Rally squad! Rally squad! Ezzel egy kicsit meggyengítem őket. Stay vigilant. Onward to glory. Maintain attack formation. Rengeteg sok kultista van. Orders received. Fear our wrath. Jaj, nem látom úgy se, hogy átjönni. Orders received. Fear our wrath. Orders received. Ezt a helyet is Maintain attack foglaltam. formation. The outpost is secure. The doors to this temple were designed to stop all but the most violent impacts. Weapons To at bring them ready. down, It is time. we will need the power of hellfires and predators. De jó, most meg átkerültek ide. Nagyon jó. We have been blessed by the power of the land raiders. Seek the privilege of their service at the machine Onward cult. to glory. Hát én most ennek befoglalom ezeket a Yes, pontokat my lord. akkor. Meg egy kicsit nagyobb védelmet csinálok. Megcsinálok meg pár megszállót, meg predátort. Még egy kis idő lesz az. Akkor lássuk, mitől döglik a légy.
Hát az összes pontot én nem fogom befoglalni, ha most nem. Most Space Marine-okat nem csinálok, mert minek amikor van 4 sereg ilyen ramosztalosan, szerintem ez is elég lesz. Csináltam ilyen baszott nagy megszállót. Ilyen, a legnagyobb jármű, ami van a Space Marine-oknak. Ez eléggé lassú. Eléggé király. Elpusztulnak ezek a rányakához. Vannak már nagy robotok? Rádobok már ilyen gránátokat. Micsoda csaták folynak itt, kérem szépen. On alert, brothers. The enemy must be nearby. Belátom sikeres legalább. Walk softly. Carry a big gun. Understood. Fear the night. What morale restores receiving. Ezek megszállnak össze. Gárdust hoztak. Csak az a követésem, hogy a környékét le kell tisztítani, igaz? Mi számít környék? Ja, tudni visszaamit környéknek, mert szerintem nem az egész térkép, de... Hát nem tudom. Szerintem még akkor körülnézzük erre. Én nem akarom befejezni, hogyha már környéket kell letisztítani, az a bónusz küldetésem. Akkor le is tisztítom a környéket. De úgy látszik, nem erre van. Nem tudom most mi számít környék, mert ez is környék igazából, de hát... Szerintem erre fel lesz akkor a bázisuk. Ja, mert káosz. Ja, tudja, hogy itt lesz a bázisuk, itt van egy csomó. Innen jönnek. Ó, te jó, hogy mi ez a sok turret itt, Jézus!
baszott sok tudettet csináltak ide, de jó. Hát ez kellemetlen. De én ezen is átörök. Átmegyek én mindenen. Itt fing a gatyám. Ott itt lesz a bázisuk. Ó, hát itt is van. Inni. Be is baszok oda egy meteoreső közepébe. Ha tudok. Na, adsz a meteores. Nyomjad neki. Ez az. Na, erről van szó, kérem szépen. Szerintem ez lehet akkor az a környék, amiről beszélt, bizonyos küldetés. This day shall be a glorious one for the Imperium. Megfuldukoljatok. The Emperor protects. Mik ezek amúgy? Acélből. While the enemies of the Emperor still draw ground. Ez a nagy robotjuk. Olyan, mint nekem ez a nagy harci robot. Ezért meg is lesz. Na, mennyit számított környéknek, vagy most? Meg itt van pár generátor. Szerintem csak ennyi számított környéknek. Vagy nem? De hát, még hol vannak egyáltalán? Hát? Basszus. Erre nincsen semmi. Így van. Arra nem is lehet menni. Akkor mi számít még környéknek? Hát bazd meg. Akkor nézzük meg arra. Az egész térképet átfésültem. Konkrétan ki kell írni az egész káoszerű. Át kellett fésülnem az egész környéket. Kicsit sok idő volt. És ki is dölt. I command in the name of the Emperor. Stay vigilant, brothers. Üdvözletem. Békés szándékkal jöttünk. With haste. Stop them before they can finish. Sir, the Imperial Guard have arrived. Victory is ours. Wait, why did they not attack? What betrayal is this? Maintain attack formation. Space Marines, cleanse these heretics. Mi történt? Miért álltak hozzá a káosz? We stand ready. Charge. Cleanse. Kill. Under fire. On alert, brothers. The enemy must be nearby. Fear our wrath. Onward to glory.
Stay vigilant, brothers. Direct us to the enemy. Fire in the Elszalek. Miért álltak az emberek a káosz? Walk softly. Ezt nem értem. My aim shall not falter. Nem mindegy már annyi nekik. My aim shall not falter. I shall not fail. Meg is van. Inquisitor Toth has arrived at your request. And what do our scouts say? The guard's distraction was a success. The Chaos Lord and his host escaped. We are, however, tracking their movements and questioning some of the traitor guard that we captured. How could I not have seen this? How is it I am blind when it matters the most? Are you referring to these traitorous guardsmen or the destruction of your homeworld, Cyrene? I should have seen the rot before it spread. Instead, I was blind for far too long. I put my own world to the torch. I killed with the Inquisition's eager sanction and watched too many innocents die in a holy firestorm. And yet, here I am again at yet another doorstep, with the executioner's blade in my very hand. Blessed is the mind too small for doubt, Gabriel. Perhaps there is truth in there, for the both of us. I still believe, old friend. I believe in the sovereign might of the Golden Throne, and in the purity of the Imperium. But you have lost faith in yourself. Only in what I see, Isidore. Only in what I see. And what is it that you see, Itt van már ez. I see conspirators and liars more concerned with their own agenda than the will of the Emperor. I am not so easily cowed by such displays, Captain. You lied to me and cost me men! Better they die, their blood pure. If you feel warranted in handing out recriminations, then their deaths are on your head. Ki a francnak képzel magát ez a pali, komolyan? To leave Tartarus for the warp storm. Your words still ring untrue, Inquisitor. I know you were here before we arrived. I am not in the habit of explaining my actions, Captain. But yes, I was here before you arrived, stalking after horrors to strip my knights of their dreams. The same horrors that the legions of chaos seek. On Tartarus, there are no coincidences, Captain. There is only the storm that winnows the faithful from the heretic. Are we faithful men, Toth? Good servants of the Emperor? It is time for us to put aside our differences. What do they seek, Toth? What do you seek here? This world is cursed, Captain. Thousands of years ago, an artifact of ancient evil power was lost here. The forces of chaos seek this artifact. They've sought it for centuries, but have never held all the pieces of the puzzle. And now they do. An Imperial excavation team uncovered the first marker, and word somehow got to the enemy. With the knowledge of the exact planet and the first marker, it was a simple matter to uncover the remainder. Now they have the last piece necessary, a key to unearth the artifact itself. What is this artifact? A stone called the Maledictum. It contains a creature of great evil, a creature of chaos itself. The stone imprisons a demon, one of untold power. How is it possible that the citizens of Tartarus did not know this? These artifacts lay buried beneath their own cities. From what I surmise, the demon within the Maledictum may be imprisoned, but it is not powerless. It can still influence people with visions and madness. The ancient text in the Registratum Malpheus speaks of a warp storm that visited this system at an age when many Space Marine chapters were still young. The storm drove the inhabitants of this planet insane. Under the demon's influence, they hid the markers and buried the Maledictum to protect it against hunters like myself. When colonists returned to this world, they remained ignorant of the perils. They built over the dark places, never knowing what lay beneath. And the Eldar, did they seek this power for themselves? No.
It was they who imprisoned the demon in the first place. The Elder fiercely safeguard knowledge of the stone against all others, going so far as to interfere in our efforts to find it. As Chaos's most ancient enemy, they see themselves as the only capable defense against its influence. And we have paid for their arrogance. I assume there is still time to avert disaster. This is already a disaster. The power of the maledictum is enough to turn the faithful and drive men mad. Many of the Imperial Guard and local population have already turned, as you've seen. It's affecting you, and your men as well. I can feel it. It is calling the warp storm to eclipse this system. It wants to trap us here, with it, so it can force even the best of us to serve its twisted will. This is why I encouraged you to leave. Why I still encourage it. You know I cannot do that. I will not shrink away in the face of evil. I would do no less. Enough. Let us end this bickering and face our enemy united. Together, we have a better chance of finding and destroying the maledictum. No, végre, hogy kiegyeztek. They are weak, terrified of the power that you alone are strong enough to control. Gonosz proféta még mindig befolyásolja az elméjét. Yours for the taking. But they mean to destroy it, those small-minded fools. Think of the good you could do in the name of the Emperor. Think of the power you could wield. It is all yours for the taking. The maledictum is mine. Na, és most durrant az agya? A Palinak? Gondoltam, hogy előbb-utóbb biztos bekattan. Hát most kattant be. A könyvtáros. Na, király. Akkor következőleg biztos lehet, hogy őt kell ezt majd leverni. Meglátjuk. Hát akinek tetszett a videó, az nyomj egy lájkot, iratkozzon fel, és találkozunk a következő részben is. Addig is, sziasztok!